Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a FutureNow vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez itt a Digit Podcast Deltával közös felvételének következő adása, ahol nagy szeretettel köszöntöm a HP képviseletében Páder Péter nagyvállalati és kormányzati értékesítési vezetőt. Sziasztok! És Kajdi Károly partnermenedzsert. Sziasztok! És Kóté Lászlót a Delta képviseletében operatív és marketing vezérigazgató helyettes Delta System Kft-től. Sziasztok! Köszi, hogy itt vagytok. Az az első kérdésem, hogy a HP olyan régóta van jelen a piacon, hogy igaz-e, hogy csak HP-nak hívják. Hogy gondolom, ezt ezerszer megkapjátok ezt a kérdést, de hogy tudjátok-e egy picit ezt a kronológiát így felvezetni, hogy mi történt az elmúlt 100 000 évben, amióta egyáltalán arról beszélünk, hogy HP. Igen, hát hadd rövidítsem ezt a 100 000 évet 10 évre. Jó, mert igazából tényleg 10 évvel ezelőtt történt az, 10 és fél évvel ezelőtt, hogy a HP, amit mindenki HP-nak ismert, az egy tőzsdei szétválást hajtott végre, és 2 cég jött létre. Egyébként ez a világtörténelem legnagyobb tőzsdei szétválása volt. Ekkor létrejött 2 cég, az egyiket úgy hívjuk, hogy HPE, Hewlett Packard Enterprise. Ők azok, akik azzal foglalkoznak, olyan termékek gyártásával és forgalmazásával, amit itt az asztalon nem láthatunk, bekerül a szerverterembe. Mi a HP nevet vittük tovább, ami cég viszont azokat a termékeket gyártja és forgalmazza, amit kirakunk az asztalra. Tehát az ilyen szép laptopokat, vagy akár egy desktop PC-t, monitorokat és bármi egyebet, ami ehhez tartozik. Tehát mi vagyunk ezek. Szuper. Még hozzáteszem, hogy ehhez került be 3 éve a Poly termék család, ami a tárgyalótermi technika, fülhallgatók, kamerák, és ezek társai. Tehát audiovizuális eszközök kerültek még hozzá. Ez egy nagyon fontos része volt, azt gondolom, ennek a termékpaletta bővülésnek, hogy elindultatok ebben az audio kommunikációs technológia irányában, amiről ma még lesz szó, hogy milyen változtatásokat csináltok. De közben azért szeretném Lacit is megszólítani, hogy tudnál-e arról mesélni, hogy mit jelent nektek az a díj, ami az asztalon van? Hát minden évben a HP a partnerei részére tart Magyarországon egy partner találkozót, ahol a különböző viszonteladókat és azoknak a munkáját díjazza. Benne nyilván a kiskereskedelmi hálózat, retail fronton levő kollégákat, partnereket, nyilván a disztribúcióban dolgozó kollégákat, és nyilván a rendszerintegrátorokat. És nagyon büszke vagyok arra, hogy a 2025-es évben a legnagyobb forgalomnövekedés díját elnyerte a Delta Systems Kft. Nagyon büszke vagyok rá, hiszen a kollégákkal, a HP-val mi nagyon sokat dolgoztunk, és ötleteltünk annak érdekében, hogy lehet forgalmat növelni ezen a piacon, és úgy tűnik, hogy ez a közös gondolkodás az a nap végén meghozta a gyümölcsét. Köszönöm. Hogy látjátok, az elmúlt években ez a piac, ez milyen irányba változott termékportfólió oldalon? Mi az, amit kiemelnétek? Mi az, amit láttok? Partner oldalon milyen változások vannak? A HP szemszögéből tudom elmondani, hogy a Covid-nek volt egy elég erős diszturbanciája a piacon. Volt egy nagyon gyors felfutása a keresletnek, közel duplázódott az egész világon a klienseszközök piaca, és ezután volt egy erős visszaesés, a korábbinál mélyebbre esett vissza a piaci forgalom, és kb. Most áll vissza a normális szintre. Most látjuk azokat, hogy az 5 évvel ezelőtti forgalomhoz tudjuk mérni magunkat, és ahhoz képest a növekedést. És ezért erősen megszeretálta a piaci részvevőket is. Magyarországon is látjuk, hogy a mi viszontadó partnereink közül is ki az, aki okosan tud átvészerni főleg a feliverési időszakát. Az a legnehezebb, amikor óriási megnövekedett kereslet van, forgalom és extra profit, akkor azt hogyan
tudja befektetni az adott cég, hogyan tud a jövőbe befektetni és jövőállóvá tenni a cégét ebben az időszakban és építkezni, és melyik az, amelyik egyszerűen feléri, vagy eltékozolja, és utána a következő időszakban marad hoppon, és látszik, hogy nincs rá terve, hogy a visszaesett kereslet alatt mit tud ezzel a helyzettel kezdeni. De hát én úgy látom, az volt, aki, és ha jól emlékszem, akkor ebben az időszakban volt egy jelentősebb belső átalakulás, amit közösen átéltünk, és ezek szerint meg lett az eredménye. Tehát jó irányba fektettek be, jó területeken investáltak, és jó struktúrális átalakításokat végeztek, mert lám most, hogy véget ért ez a turbulens időszak, most egy egyenletes növekedő pályára tudtak állni. Ezért kiemelem, hogy bár a díj arról szól, hogy a kliens fronton érték el legnagyobb növekedést, de a magyar piac egy eléggé ilyen díjvezérelt piac, egy-egy nagyobb üzletkötés, akár az állami szektorban, akár a privát szektorban erősen kirengeti a piaci részmutatókat és egy-egy cégnek a forgalmát. De a Delta egész évben tudott folyamatos növekedést elérni, és nem csak a kliensek frontján, hanem nyomtató, kellékanyag, polieszközök piacán is 2 vagy akár 3 digites növekedést ért el. Tehát nem egy kiugró teljesítményről van szó, hanem látszik tudatos építkezésről, stratégiáról beszélhetünk itt. Igen, annyit még hozzátennék, hogy a Delta az egyik olyan partner, a kevés olyan partner, HP partner, aki nem csak, hogy a teljes vertikumát képviseli, forgalmazza, implementálja a végfelhasználóknak a HP portfólióból, hanem hogy ezt minden piaci szegmensre is teszi. Tehát a KKV-tól kezdve multinacionális nagyvállalatokon át a kormányzaton keresztül mindenkinek. És Laci, mit jelent nektek a partnerség a HP-val? Hát ez nagyon-nagyon sok évre nyúlik vissza, én még akkor nem is dolgoztam a Deltába, éppen az egyik kollégám osztott meg egy nagyon kedves képet arról, hogy már 1993-ban díjazott volt a Deltának az előd cégje. Én azt gondolom, hogy több mint 30 éves kapcsolatra nyúlik vissza ez az együttműködés. És ami nagyon érdekes, és azt gondolom, hogy nyíltan el lehet mondani, nagyon jó egy nemzetközi márkával, vendorral dolgozni. De egy nemzetközi márka és vendor mögött mindig ott vannak az emberek és a szolgáltatók. És azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó szívvel gondolok vissza arra, hogy akár a deltás működésem során, de előző életemben ugye én disztribúcióból, illetve retail hálózatból jöttem, akárhányszor a HP felé az ember egy kéréssel fordult, az a segítőkészség, az a jó indulat, és az a szolgáltatás, amit kap az ember ettől a gyártótól és a magyarországi képviseletétől, az azt gondolom, hogy a top kategóriába teszi ezt a céget. Én maximálisan egyetértek veletek, és hát azt gondolom, hogy van több személyes szál, de behozom a személyes szálat. Nagyon frekventált helyek, mondjuk így, voltam IT főnök, illetve olyan vezető, ahol döntéseket kellett hoznom, főleg az IT-val kapcsolatos pénzügyi kérdésekben. És minden alkalommal, ez egy saját tapasztalat, de megosztom veletek, hogy a érdekesebb szituációban, ahol egy 7/24-es szolgáltatást kellett megvalósítani, mindig lehetett rátok számítani. És az volt az érdekes ebben a dologban, hogy soha nem kellett elmagyarázni, hogy miért kérjük azt. Hanem megkötöttük a szerződést, elmondtuk, hogy nekünk olyan helyzet is van, amikor a szerverteremből soha többet nem viheti ki senki azt a Winchestert, még garanciális időszak bevizsgálása alatt sem, és mégis meg tudtuk kötni azt az üzletet, ami ahhoz kellett, hogy az a Winchester az örökké benszülött lesz egy szerverteremben, arról semmilyen módon adat nem kerülhet ki, és hogy különböző megoldásokra milyen rugalmasan tudtok reagálni. Nyilván az Enterprise részen belül. És innen jön a következő kérdés. Ugye azért azt látjuk, hogy a piaci mozgás az nagyon sok esetben elviszi a piacnak az árazási részét. És most is az körvonalazódik, mint egy picit a Covid ideje alatt, hogy ezek a csípés memória árak, mint hogyha egy kicsit kezdenének. Mondjuk azt, hogy érdekes piaci pozíciókat fölvenni. Erről nagyon keveset beszélnek, pláne nem podcastban. Mit tudnátok erről mondani, ha megengeditek ezt a kérdést? Figyelj, nagyon érdekes, hogy így rögtön a Covidot mondtad, mert tényleg tehát az, ami nálunk lecsapódik, vagy hát mint a végfelhasználó lecsapódik, az ugyanaz, tényleg. Tehát nincs számítástechnikai eszköz, és nagyon drágán van, hogyha van. De az a vicc, hogy a kiváltó ok, az viszont teljesen más. A Covid alatt ugye az volt, hogy mindenki
home office-ra kényszerült, tehát óriási igény generálódott vevői oldalon az eszközök iránt. Ez értelemszerűen egy árfelhajtó hatása volt, és hát elég sok mindent átéltünk így a Deltával is, hogy milyen nehéz volt szerezni ilyenkor eszközöket, meg milyen trükkökhöz kellett folyamodni, hogy a gyár nekünk gyártson, és ne másnak. Na most és azon kívül, hogy áremelkedés volt, igen, hát, hogy mondom is, hiány is alakult ki. Most ugyanez a szituáció, ez most is megtörténik, gyakorlatilag ugyanaz Pepitában, de a kiváltók most egészen más. A kiváltók most bármennyire furán hangzik is, hiába mi számítástechnikával, tehát asztali számítógépről beszélünk, az AI szerverfarmok okozzák, és az AI szerverfarmok olyan szintű fejlesztések, az AI szerverfarmok iránt olyan igény merült fel, olyan nagy horderejű beruházások indultak el, ami így a mi koordinátorrendszerünkben ez az elképzelhetetlen kategória. Olyanokat olvasok, hogy 17 000 futballpálya nagyságú szerverfarmok, amit nyilván nem úgy kell elképzelni, hogy egy darab épület, és akkor ott van rengeteg szerver. Ezek épületkomplexumok, de egy ilyen szerverfarmnak nevezett minek mondják ezt, szerverfarmnak nevezett épületkomplexum, az 4x4 kilométeren is akár elterülhet. Most ezek a ez ebben futó szervereket sem úgy kell elképzelni, mint amit mi itt használunk szervereket, hanem úgy kell elképzelni, hogy egy olyan speciális kártyáknak a sokasága, amin szerepel egy GPU, tehát egy grafikus chip, és rengeteg memória. Valamint hát ugye a háttértárolásra, meg hát ugye etetni ezeket a hatalmas szerverfarmokat, ugye rengeteg kapacitás kell, aminek ráadásul szintén nagy sávszélességű eszközök kellenek, tehát SSD drive-okra van szükség. Mit jelent ez? Hogy a memória csippeket, azokat felszívják ezek a beruházások, úgyhogy bármilyen furcsán hangzik is, ez az elszívó hatás jelentkezik most a piacon, és emiatt kvázi most akár itt Magyarországon, aki bemegy akár a Deltához vásárolni egy számítógépet, áttételesen mi fizetjük most meg annak a technológiai forradalomnak az árát, ami az AI-jal kapcsolatban van. De akkor az AI vonalon menjünk tovább, és föltetnék egy olyan kérdést, ami lehet, hogy első hangzásra furcsa lesz, de ugye a kliens eszközökről beszélünk. Ugye egyre több cég megy el abba az irányba, hogy a gépeibe is beépítsen valami AI futtató chip alkalmazást. Ugye a HP, és most összevonok két kérdést. Az egyik kérdésem, hogy a jövőbe hogy fogunk látni egy picit, ezt mind a ketten egy picit világítsátok meg, kérlek szépen. A másik, hogy ugye ilyen öreg motorosok, mint mi, ez a korunkból fakad, akkor én még mindig az jut eszembe, hogy a HP520, hogyha én ezt kimondom, az általában mindenki rezonál erre a HP520, ezt tudjuk, hogy mi, ez egy nyomtató, ami a világ végéig és azon túl képes volt nyomtatni, ameddig patron van hozzá. Hogy lett pozícionálva ez a kliens kérdés? Tehát, hogy én azt szeretném egy picit boncolgatni veletek, hogy a HP milyen innovációkat csinál, milyen fejlődési utak vannak, hogy működik, hogy áll ehhez az AI kérdéshez. Amelyik kötök szeretné? Kezdem én. A HP is hisz az AI-ban, és nagyon sok fronton implementálja a termékeiben, plusz a szolgáltatásaiban, de mi inkább úgymond Edge AI-ban hiszünk, tehát a végponti AI futtatásban, ami egyrészt sokkal válaszidőt biztosít a felhasználók részére, sokkal kevesebb áramforrást igényel, tehát sokkal kevesebb áramot fogyaszt, és sokkal kisebb ezáltal az ökológiai lábnyoma, plusz ezáltal az adatok nem utaznak a világhálón. Tehát egyrészt nem kell hozzá internet, másrészt a privát adatai nem kerülnek ki a más valaki számítógépére, tehát akár bármilyen bizalmas adatot is meg tudok kérdezni az AI-tól. Biztos lehetek benne, hogy adatszivárgás nem történhet, hogyha valakinek ilyen aggályai vannak, vagy hogyha a cégnél tilos bármilyen felhő szolgáltatás használni, akkor ez lokálban megoldható az AI futtatása. És leginkább specializált AI feladatok, tehát nem a gyerek házi feladatának a megírása, vagy a deríts ki, hogy éppen nem ilyen közösséges kérdést akarok feltenni,
hanem az én adataimhoz köthető. Tehát a levelezésemben küldtem valakinek egy e-mailt, de nem emlékszem, hogy kinek és mikor is. De ez volt benne. Aha. Ő megtalálja nekem. Itt egy dokumentum, foglald össze, 30 oldal, és 5 percen van, foglald össze, mi az érdekes belőle. Visszajöttem szabadságról 2 hét után, és lettek az e-mailek, mi az a top 5, amivel foglalkozok, ami határidős, amit a főnököm küldött. És ő segít ezekben. Tehát tényleg az én személyes életemre van hatása, az én személyes munkámat könnyíti meg. Nem általános kérdésekben, nem csetelésre való, nem macskás videó gyártására, hanem az én munkafolyamataim megkönnyítésére és az én életem hatékonyabbá tételében segít. Ezeket erősíti a HP, és egy hibrid munkavégzést. Polieszközökben nagyon gyakori, tehát az első AI használat ott volt, az élő zajszűrés, és tehát a mikrofon és a hangszóróknak az zajszűrése, amihez szintén AI használ a HP. Tanulja azt, hogy mi az, ami zaj, és mi az, ami beszéd szöveg, és ezeket igyekszik különválasztani. Azt is, hogy a szöveg az tőlem származik, vagy a mögöttem beszélgető kollégáimtól, és ezeket csatornának külön, hogy a felhasználó élménye túloldalon is minél jobb legyen. Ezekhez mind AI-t használ, lokálban a HP eszköz. Igen. Hogyha mondjuk ez a fal itt üvegből lenne, és mögöttünk ott beszélgetnének, akkor ez is egy AI funkció, hogy kiszűrjön minket, hogy ne oda zoomoljon a kinti beszélgető partnerekre. Amit viszont ide tartozik, ugye a jövőbe látás. Ez egy nagyon érdekes kérdés, és hogy látok a jövőbe? Mit mond a HP-nak a jövő manója? Nincs hozzáférésem a HP jövő manójához. Igen, sajnos igen, ez nehéz, mert a központi fejlesztésekben nem vagyunk bevonva. Én ahhoz tudok hozzátenni, csak az a baj, hogy ez nem HP jövő manó. Inkább például hoztatok most egy eszközt. Igen, tehát azt előre hozhatjuk akkor ezt az eszközt. Jó, ez a HP jövő manójában ez egy jó kis eszköz. Nem tudom, hogy láttatok-e már egy ilyen eddig ez komputert. Kísértetiesen egy billentyűzetre hasonlít, igen, tehát, mivel tud többet. Mondjuk azt, hogy ugye, aki már van olyan idős, mint én, vagy mondjuk mint mi, az Commodore 64-re asszociál, de hát ez egy kicsit komolyabb. Ahhoz kellett egy irgalmatlan nagy táp, egy floppy lemez, és vagy egy kazettás egység, és 90 perc, ameddig betöltött. Igen, meg egy 8 TV. Igen, jó, hát most itt ugye az alapkoncepció az, hogy általában hova mész, ott van egy ilyen monitor, vagy van bármilyen monitor, és kicsi annak az esélye, hogy nagyon sok olyan felhasználó van, aki egyébként nem használja otthon, használja benne a cégbe, de mit utazás közben nem használja a notebookját, akkor annak egy ideális választás lehet egy ilyen eszköz. Egyébként ezt úgy hívják, hogy HP Elite Board. Egyébként, ha már így beszélünk róla, akkor ez itt mondjuk azt, hogy a magyarországi premierje ennek az eszköznek, mert ez egy nem késztermék, gyakorlatilag egy demo unit, ami megy is vissza még ma Csehországba, egy pár napig volt itt, úgyhogy most itt a ti podcastotokban láthatja először a közönség. Ugye ebben van éppenséggel egy komplett számítógép, de van benne ebben tápegység is, akkumulátor, tehát ez kvázi mint egy notebook úgy kell felfogni, aminek nincs képernyője, és hogyha elmész ugye valahova, ahol irodai környezet van, vagy az otthoni környezet, akkor egyszerűen becsatlakoztatod, és akkor ott van minden. És nyilván, hogyha ezt még tovább gondoljuk, és azért gondolom, hogy ez egy ilyen, ugye a jövőben ez egy ilyen forradalmat is okozhat, hogyha, ugye biztos ti is már olvastatok arról, hogy több cég is fejleszt virtuális szemüveget, minden AI, de virtuális szemüveget, és hogyha eljön az a kor, ami egyébként most már megvalósítható, hogy fogsz egy ilyet, meg fogsz egy kis szemüveget, amivel így mész azzal utazol, akkor ez egy sokkal kényelmesebb felhasználását teszi lehetővé ezeknek az eszközöknek, mint egy ilyen monitort nézni, kinyitni és vinni mindig magaddal a monitort. De nyilván van monitorunk is hozzá, tehát külön szeparált monitort is tudsz hozzá vásárolni. Most így rögtön fölmerült bennem az a kérdés is, hogy oké, de hogy milyen problémákkal küzdenek a cégek a digitalizációval, tehát milyen akadályokba ütköztek akkor, amikor így beszéltek ennek az értékesítéséről.
Hát erről még azért annyira nem beszélünk. Nem mondom, feltétlenül, de abszolút, én nagyon örülök, és köszönöm szépen, hogy elhoztátok. Mondom, erre szeretnék én ráfűzni, hogy azért van a jelenlegi, tehát hogy azért most is van egy ilyen digitalizációval kapcsolatban különböző nézőpontok vannak, és akkor ezzel azért a terepen van némi munka, mondjuk így. Igen, és a HP-nek mostan van egy 10 éves fejlesztése, ez a Wolf Security, aminek aztán végül az 5 évezet körülbelül nevet is adott a Wolf Security programcsomag, mert ugye az elmúlt 5 évben csúcsolódott ki leginkább, és lett leginkább szem előtt az adatbiztonság és az eszközbiztonság, mert hogy a zsarolóvírusok és vagy akár egyszerűen csak támadó jellegű vírusok, azok most utóbbi 5 évben ütötték fel a fejüket, és okoztak komoly gondokat és károkat. Gondoljunk egy Sima ransomware támadásra gondoljunk. igen, bármilyen, nem akarom nevesíteni, vagy most éppen nem tudom, én nem teszem egy sem, de zsarolóvírus támadásokra, amik komplet cégeket tudnak hetekre megbénítani, és akár milliárd forintos veszteségekre beverni. És nem csak maga a zsarolásnak az összege, sőt, az a kisebbik összeg, de a kiesett forgalom és a esetleges büntetés az adatszivárgás miatt a hatóságok részéről sokkal komolyabb. Na, ezt a HP már 10 éve felismert és komolyan veszi, és az elmondása szerint a világ legbiztonságosabb PC-t fejleszti és gyártja, és ajánlja az ügyfelei részére, mert hogy még mindig a legnagyobb veszély az a kliensekben rejlik. Mi oktathatjuk a felhasználóinkat akárhányszor, akárhány tréningen, ne kattintsál linkre, akárkitől jön, ne nyisd meg az oldalt, ne bökj igen gombot, ellenőrizd az feladót, meg a linket, stb. Mindig lesz valaki, aki gyanútlanabb, aluszékony vagy jóhiszemű, és egy vírus bekúszik a cég belső hálózatába. Na, ekkor van szükség arra, hogy az eszköz magát is védje. Tehát ne csak a felhasználó védje az eszköz is saját magát, a felhasználótól adott esetben, és olyan szoftveres megoldások, és most már hardveres megoldás is legyen az eszközben, ami megakadályozza a vírusoknak a behatolását és terjedését. Erre van a HP-nek ez a Wolf Security csomagja, nagyon sok layerből áll, de ez a készített a célja a végponti eszközöknek a biztonságos átétele. Igen, és hogyha üzletileg nézzük, akkor pedig aztán Laci tud erről többet mesélni, hogy továbbra is az a tapasztalat itt a magyarországi felhasználóknál, hogy birtokolni szeretnék az eszközöket. Tehát ez a serviceként, ami ugye ti egyik fő szolgáltatás voltok is, nem ütötte még át azt a kritikus tömeget, amivel ugye úgy tekintenének ezekre az eszközökre is a felhasználók, mint a gázra vagy a vízre, hogy egyszerűen megveszem, mint egy havi szolgáltatás. Ez így van, még nagyon kezdetleges ez a szolgáltatás, mint olyan, de azt gondolom, hogy mint ahogy egyre jobban látjuk más iparágokban, például az autók esetében, hogy egyre jobban megjelennek ezek, ez a szolgáltatás, ez a szerviz, amit Péter is említett, a Delta portfóliójában most már megjelent 2,5 éve. Én azt gondolom, hogy minden évben ez növekszik, nyilván nem olyan szinten áll még, mint a fejlett nyugat-európai országokban, de azt gondolom, hogy az igény az egyre jobban megjelenik, ugye OPEX, CAPEX, és nem elvíve a gondolatot. Ezeket a kérdéseket érintettük ugye korábbi podcast előadások során, de azt gondolom, hogy egy nagyon érdekes kérdés, és nyilván ez tovább fog növekedni. Viszont ha megengeditek egy gondolat még a HP Manóra, mert hogy, és erről szerintem Péterék többet fognak tudni mesélni, én azt gondolom, hogy az izgalmas a HP-ban, hogy nekik van Európában, azon belül Spanyolországban, Barcelonában egy központjuk. És ott én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok érdekes HP termékkel, szolgáltatással lehet találkozni, és azért is beszélek erről ennyire rajongva, mert nem sokára lehetősége van a cégnek, hogy kilátogasson erre a központba, és megtekintsük azokat a újdonságokat, szolgáltatásokat, amit a HP nyújt most, és várhatóan a közeljövőben. Így van, erre biztatnék mindenkit, hogy a Delta ügyfeleket is, hogy nyugodtan aktívan keressék a deltás kereskedőjüket, mert ténylegesen most már csőben van egy ilyen látogatás, erről azt kell tudni erről a barcelonai demoközpontból,
hogy a HP összes terméke megtalálható, többek között ez is. Aztán vannak ilyen 3D-s konferencia beszélgető fejlesztések, de egészen az Indigo, tehát a nyomdagépekig minden megtalálható ott. Egészen fantasztikus, hogy ilyen menürendszerből lehet választani, hogy akkor az adott ügyfelet mi érdekli, és azt mutatják be nekik. Akik már jártak ott, azt mondják, hogy a világ legszínvonalasabb előadói. Úgyhogy most érdeklődéssel várjuk mi így ketten is, hogy is néz ki ez a demo központ. Mikor mentek? Előreláthatólag áprilisba fogunk menni, az előzetes egyeztetések azok most folyamatban vannak, de nagyságrendileg olyan április közepe vége felé lesz lehetőségünk meglátogatni ezt a központot. Kollégáimmal együtt nagyon-nagyon várakozunk, hiszen amiket mutattak, fotókat, és hogy a beharangozó az szenzációs volt. Egy kicsit szeretnék a szakmából átmenni egy másik típusú gondolatba. Személyi László podcaster társam mindig a személyes szál nevezetű rovat, ami egyáltalán nem kapcsolódik ide, ezért aztán mindenki megadja a telefonszámot, hol tudnak benneteket elérni. Nem. A kérdés az, hogy időméréssel kapcsolatban ti hogy viszonyultak, a modern kütyű vagy a hagyományos kronográf? Ez a kérdése Lacinak a távollétében is, a személyes szálban, hogy megszakítsuk az adásmenetet. Kivel kezdjük? Nem tudom, akkor lehetek én a sorba az első. Nekem modern kütyű, de nem azért, mert időt mérek vele, hanem mert az egészségi állapotomat próbálom méricskélni ezzel az órával, ami nagyon jó, mert mindig lecsesz. Tehát gyakorlatilag sikerélményt azt nehéz vele elérni, de így is inkább motivál ez is, hogy na még többet sportolni, vagy még máshogy abban csinálni, hogy egyszer kiírja, hogy gratulál. Nem, azt azért nem, de hogy jó legalább. Túlzásban első. Én szintén ennek egy egyszerű vezetőt, egy ilyen fitness karkötőt használok. Elsősorban egészségügyi okokból, alvás, figyel, szívritmus, stb. De van egy olyan meg nem várt mellékhatása, ami meglepett. Jelzi az üzeneteket, a telefonon az üzeneteket, és azóta kevesebbet nézem a telefont, mert erre ránéztem, hogy jött-e valami, hát ha írt valaki, most már nem kell nézem, mert tudom, hogy úgyis szólt volna az órám, zörgött volna, hogyha valami érkezik, ezért sok elhagyhatom akár a lakás bármely pontján a telefont, mert tudom, hogy majd a karbon jelezni fog. Felesleges 5 percenként ránézni a telefon képernyőjére, úgyhogy kicsit ezt a digitális pórázt megnyújtotta nekem ez az eszköz. Na, nekem ez volt az első, amit kikapcsoltam, de mindegy, nem vagyunk egyformák. Térjünk vissza, az időt hogy lehet összekapcsolni, hogy egyébként magával a HP termékekkel, szavatossági idő, ez egy fontos kérdés. Hogy álltok ehhez a kérdéshez? Milyen lehetőségek vannak? Tehát azért van egy életciklus, oké, hogy lehet bérelni, és ugye ez most elhangzott, de technikailag ezeket a szavatossági időket, felhasználási időket, ezeket hogy tudjátok így belőni akkor, amikor üzletre kerül a sor? Talán legfontosabb ezzel kapcsolatban az, hogy a HP az minden üzleti termékét 7 éves életciklusra tervezi, tehát 7 évig biztosít hozzá alkatrészeket, és teszi javíthatóvá is. Hát ez a termék is, ez a Elite Board G1A, ez bár egy erősen integrált, egy billentyűzetet beraknak egy komplet számítógépet, és többet tud, mint egy Commodore 64, mégis konfigurálható és szervizelhető marad, tehát bármilyen alkatrészt szok benne cserélni, vagy bővíteni. Tehát a szervizelhetőség nem esett áldozatul a kompaktságnak az oltárán, és ez erős fókusz a minden új HP termékben, hogy egyre könnyebben, egyre gyorsabban legyen szerelhető a minden termék, ezáltal is meghosszabbítva az életciklusát és az ökolábnyomát kis csökkentve. És most ebben az időszakban is, hogy az új termékek, új eszközöknek a beszerzése egyre drágább. Sajnos még mindig azt látjuk, hogy még mindig drágulnak a memóriák, és ezáltal a memóriát használó eszközök. Most lehet egy érdekes kérdés, hogy akkor a meglévő eszközöket használjuk tovább, de hogyan tudjuk tovább használni, és hogy ne okozzon nekünk meglepetésszerű extra költséget, egyes leállás, meghibásodás. Erre van a HP-nak akár 5 éves és plusz 2 évig meghosszabbítható garancia kiterjesztése minden üzleti eszközre. Plusz egy olyan szolgáltatásra, ami az eszköznek az állapotát figyeli az életciklusa alatt, működés közben, egy egész céges flottát képes figyelni,
És figyelj, az eszköznek minden eszköz küld magáról egy ilyen heartbeat-et, egy ilyen állapot telemetriát. Melyik komponens, melyik alkatrész milyen állapotban van, mennyire leterhelt. A szoftverek, komponensek milyen állapotban vannak, milyen frissültségi állapotában. És ezt egy dashboardon meg kell mutatni a rendszergazdának, aki bármekkora flottát egy gépről egy konzolra tud kezelni, és előre jelzi, hogyha valamelyik komponens túlmelegszik, hibázni kezd, vagy akár egy szoftver valamiért nem frissül, és ezt tehát tudja az egész céges flottát tudja karbantartani. És hogyha most egy lassan öregedő flottát akarunk életben tartani, mert nem akarunk most capexet szánni a lecserésére, akkor különösen érdekes, hogy egy vadonatúj gépflotta az jó darabig még csak zöld cellákat fog mutatni, de egy 3 évet túlélt flotta az ott már érdekes, hogy mi az, ami sárgá vagy pirosba fordul, és mi az, ami figyelmet igényel, és erre egy AI alapon működő megoldás, ami figyeli a gépeknek a tipikus működését, és jósolja meg azt, hogy melyik gép milyen hibával fog, vagy valószínű megállni, és az előre kicserél. Tehát kopogtat a futár, hogy hozz egy a jogakumulátort. De hát még működik. Igen, de jövő héten már nem fog működni, most cserélt ki, hogy ne állja meg a géped. Ilyen megoldásra gondolok. Tehát igen, így mérjük az időt, hogy hosszabbítjuk meg az eszközöknek a életciklusát, amennyire szükséges, amire az ügyfélnek a kívánalma. Én csak annyival szerettem volna, Károly, kiegészíteni, hogy még az adás elején beszéltünk arról, hogy a két cégnek az együttműködése tényleg több mint 30 évre nyúlik vissza, és azt gondolom, hogy megnézve az utóbbi talán 10 év statisztikáját, a HP eszközöknek a meghibásodása és annak a meghibásodási aránya nagyon-nagyon alacsony. Tehát nagyon-nagyon jó szolgáltatás, és azt gondolom, hogy ezt az ügyfeleink is élvezik. Viszont a mi szempontunkból, mint ERTA szempontjából olyan eszközöket tudunk nyújtani az ügyfelek számára, ahol azt mondom, hogy nyugodtan hátra lehet dőlni, hiszen ennek a meghibásodási aránya tényleg elenyésző, úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon jó szívvel lehet ilyen eszközöket ajánlani az ügyfelek részére. És ezt ti tudjátok, mert ti vagytok az első cég, a viszontadó cég, aki egy több ezer flottát bevont ilyen üzemeltetésbe, és mai napig csináljátok. Muszáj beszélnünk még 2 dologról. Az egyik, hogy lehetséges, hogy van olyan magyar focista, aki egy olyan foci csapathoz fog érkezni, aki általatok szponzorált. A másik az hozzám egy picit a technikai sportokhoz közelebb áll, egy olyan Forma 1-es csapat, akit elkezdtetek szponzorálni. Ezekről mit lehet tudni, és ezt én össze szeretném kötni, pont ezt azzal, ami itt van az asztalon. Hogy és miért fontos számotokra ez a jövőbe mutató ilyen szponzorációs lehetőség, amiben ilyen típusú termékeket tudtok megjeleníteni. Igen, tehát a HP az elmúlt években egy jelentős márkaépítésbe kezdett. Nyilván ennek a legfontosabb része az, hogy a HP brand az világszerte még jobban tudott legyen. Nem árulok ezt szerintem nagy titkot, hogyha itt nem Magyarország a fő fókusz, ezért igazából az, hogy mondod, hogy vélhetően talán egy magyar focista be tudna kerülni a Real Madrid csapatába, aminek a HP a szponzora, hát az biztos, hogy Magyarországon az nagyot ütne, és az egy új dimenziót jelentene, azt hiszem, a hirdetés világában, de maradjunk így azért a realitások talaján. Most csak arról tudunk beszélni, hogy igen, a Real Madridnak egy fő szponzora a HP, illetve hát a Ferrari, amit említesz, ott pedig névadó szponzora. Úgyhogy az is nagyon érdekes nekem, mint HP-s, hogy veszek egy Lego kis autót, a Ferrari is kis autót, és tényleg ott van a HP logó rajta, ez azért úgy megdobogtatja az embernek a szívét. De hát nyilván ezek a szponzorációk is azért vannak, mert nyilván a kimagasló teljesítményt szponzorálja a HP, a jövő technológiáját, ugye, hogyha a Forma 1-ről beszélünk, tehát hogyha ezt között, és kb. egy ilyen megjelenő termék között egy elég szoros összefüggést tudunk. Nekem mindig az a prekoncepcióm, hogy az egyik az hozza a másikat, tehát hogy a Ferrari-nak a fejlesztései, hogyha abba az irányba mutatnak, akkor az vissza is csorog az üzleti életbe, tehát kapunk egy ilyen terméket. Tehát, ez egy éve nem volt, de most, hogy van Ferrari idézőjelben, azért ez lehet, hogy okokozati összefüggés. De mit lehet például erről tudni, ami itt az asztalon van? Mert ezt így elmondtuk, hogy mit csinál, meg hogy csinálja, de hogy technikailag, hogy
hogy áll ez össze? Hogy lehet ezt így leírni, elmondani? Ez egy olyan rétegpiacra érkezett eszköz szerintem, ami nem fogja kiváltani az összes meglévő kliens eszközünket, ahogy a tablet sem és az okostelefon sem váltotta ki a PC-t és a notebookot, hanem azoknak lesz a legpraktikusabb, aki ez a mobil felhasználó, de nem az igazi road warrior, aki mindenhol bekintja egy notebookot, és dolgozik 5-10 perceket, és széles sáv kell neki, és mindenhonnan levelekre válaszolgat, hanem már vissza kell járni az irodába, és ott meg éppen dolgozni, de engedett a heti 2 home office, de a buszon nem fog dolgozni, csak hazaviszi a gépét, hogy otthon is tudjon másnap dolgozni. Na, neki például egy ilyen eszköz tökéletes, mert minek vinni a kijelzőt is, ha úgy se használja, hanem a Covid alatt is nagyon sokan otthon dolgoztak, de töltőre dugott géppel és külső billentyűzetelegérrel. Tehát nem notebookként használták a notebookot. Na, ez az a notebook, ami nem notebook, mert nincs kijelzője. És akkor ezt a felhasználóra bízzuk, hogy milyen kijelzővel használja. Igen, tehát ugye, ahogy mondtam is, tudja ilyen hagyományos kijelzőn, és hát szerintem a csúcsa ennek az, hogyha fölveszi a kis szemüvegét, ahol ugye egy ilyen olyan szemüveget, ahol látjuk a külvilágot, de még ki is vetíti a képet. Gyakorlatilag ilyen autókat lehet így látni, ilyen felső kategóriás autókat, ami oda rakja a különböző ilyen adatokat a szélvédőre. Ugyanígy kell elképzelni, hogy egy olyan szemüveget tudsz hozzá használni. Szerintem zseniális a gondolat. Ugye ebben a világban, ebben a számítógép, desktop, notebook világban az újdonságot nagyon nehéz kihozni. Hogyha belegondolsz, azért már 30 éve kb. Ugyanaz a koncepció, annyi, hogy a monitort azt most visszük magunkkal, vagy csak kivetítjük. Vagy nem. Ez most talán egy olyan, ami lehet, hogy nem fog betalálni, ki tudja, de ez most talán egy olyan, ami egy ilyen forradalmi lehet a jövőre nézve. És egy kiegészítés a szemekhez, hogyha valaki érzékeny adatokkal dolgozik, hát ennél biztonságosabban nem lehet érzékeny adatokat nézni, mint a szemeggel. A szemegen. Igen. Plusz még egy felszállási terület. Olyan ügyféltér, ahol fontos a profizmus megjelenítése, a letisztultság, az egyszerűség, a minimalizmus maximalizálása. Egy bank, biztosító, bármilyen ügyfélszolgálat, egy hotelrecepció, ahol megjelenik, leülve szembe az ügyfél, és egy darab billentyűzet van előttem, amiből egy kábel vezet a monitorba, arra csettint, hogy ezek komolyan veszik a dolgokat, és ők megbízható partner lesznek, bármit is akarnak vele megbeszélni. És még egy gondolat ehhez, ebben most nincs kijelző, amire használtak egy szemeget, megvan egyébként egy 14-szoros HP hordozható monitor, amit ez el tud látni árammal, és a kettő kombinált üzemideje 3 óra körülbelül, tehát notebookként használhatom 3 órán keresztül ezt egy külső monitorral. De ha nincs nálam és mindenképpen akarok dolgozni, akkor mi van, ha a telefonomat kötöm rá egy USB kábellel, és azt használom az eszköz kijelzőjeként. Tehát bárhol tudok találni egy olyan eszközt, ami kijelzőként működik, akár az irodában, akár otthon, akár menet közben ezt meg tudom oldani. Tehát rendkívül rugalmas munkavégzést tesz majd ez lehetővé. Van, miközben ugye könnyebb, mert nem kell hurcolásznunk magunkkal a monitort. Ennyi fért bele az adásban. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek és megosztottátok velünk így a HP-ról ezeket az információkat. Azt gondolom, hogy én ezt nagy részét most hallottam először. Köszönöm. Köszönjük szépen. Köszönjük.